Trianon 10 oka. Mértéktelen követelőzés. A délszlávokat, a csehszlovákokat és a románokat a békekonferenciára azonnal meghívták 1919. januárjában. Mértéktelen követelőzés, álszent viselkedés és következetlen érvelés jellemezte őket. Hol megkérdőjelezték az 1910-es magyarországi népszámlálás adatait, hol meghamisították. Bratianu román miniszterelnök az 1,6 millió erdélyi és párciumi magyar helyett 687 000 hazudott. Benes Felső Magyarországra vonatkozóan 881 000 magyar helyett 650 000 vallott be, a hazánkhoz mindvégig hűséges ruszinokról pedig azt állította, hogy feltétlenül el akarnak szakadni. A környező népek pofátlanságának nem volt határa, még annál is többet követeltek, mint amennyit kaptak. Az új határok kijelölésekor megesett, hogy az angolok, az olaszok vagy az amerikaiak kifogást emeltek a magyarok javára. Az Antanton belüli vita vége legtöbbször az lett, hogy a magyar szempontokat kitartóan elutasító és a tárgyalásokon elnöklő franciák keresztül tudták vinni számunkra kedvezőtlen akaratukat. A vegyes etnikumú vagy gazdaságilag értékes területeket rendre elcsatolásra ítélték. A párciumi vasútvonalak miatt vesztek el olyan magyar városok, mint Szatmárnémeti, Nagyvárad és Arad. A mezőgazdaságilag erős Csallóközről még a franciák is elismerték, hogy színmagyar, mégis Csehszlovákiához került. 1920. januárjáig az Antant egyetlen magyar kormányt sem ismert el legitimnek. Az Egyesült Államoktól talán méltányosabb békét lehetett volna remélni, vezetői azonban már kivonultak a béketárgyalásokról, mire meghívták Magyarországot. A győztesek ekkorra aláírták a békét a németekkel, az osztrákokkal és a bolgárokkal is. A tárgyalásokat le akarták zárni minél hamarabb, a kidolgozott békefeltételeken már nem kívántak módosítani. Ilyen körülmények között érkezett meg Párizsba a magyar békedelegáció. Tagjait házi őrizetben tartották, nem folytathattak semmilyen lobby tevékenységet. A tárgyalásokon egyedül gróf Aponyi Albert mondhatott beszédet. A történelmi Magyarország megőrzése érdekében a Kárpát-medence földrajzi, gazdasági egységére hivatkozott, valamint érdemeinkre, amiért 1000 évig védte hazánk a keresztény Európát. Teleki Pál vörös térképét ismertetve azt is bemutatta, hogy az új határok értelmében több mint 3 millió magyar kerül határon túlra, ezért népszavazást kért az elcsatolásra ítélt területekről. Aponyi Albert igaza ekkor már nem érdekelt senkit. A béke íróinak érdeke azt diktálta, hogy a hazugságokra építőknek kedvezzenek.